Sziasztok! Az új év az egész világon egy különleges esemény, amit minden ország és kultúra másként ünnepel. De vajon tudtad, hogy egyes helyeken az emberek tányérokat törnek, mások pedig szőlőt esznek, hogy szerencsét hozzanak? Ma egy világkörüli utazásra invitálok, ahol megnézzük, hogyan köszöntik az új évet különböző kultúrák. Készen állsz? Akkor vágjunk bele! Az első helyszínünk Kína, a holdúj év. Kínában az új év, amit gyakran holdúj évnek hívnak, nem január 1-én kezdődik, hanem a holdnaptár szerint. Az emberek hetekkel előtte készülnek, piros lampionokkal díszítik az otthonaikat, mivel a piros szín szerencsét és a védelmet jelképezi. A hagyományos sárkánytánc és a tűzijátékok célja, hogy elűzzék a gonosz szellemeket, miközben a családok összegyűlnek egy nagy vacsorára. És ne feledkezzünk meg a piros borítékokról sem. Ezekben a borítékokban pénz van, és a szerencsé jelképeként adják őket a gyermekeknek. Második helyszínünk Spanyolország és a 12 szőlőszem. Spanyolországban egy igazán különleges hagyomány kapcsolódik az újévi szerencséhez. A 12 szőlőszem. Amikor éjfélkor megszólal a harang, minden ütésre megesznek egy szőlőszemet. Ez nem csak mókás kihívás, hanem egy szimbolikus gesztus is, amely szerencsét hoz majd a következő 12 hónapra. Te megpróbálnád mindet megenni időben? Harmadik helyszínünk Japán és a Zoya no Kane szertartás. Japánban az új év inkább spirituális esemény. A Zoya no Kane nevű szertartáson a buddhista templomokban 108 harangütést hallasz. Ez a 108 harangütés azt a 108 emberi bűnt szimbolizálja, amiktől így megtisztul a lélek az új év előtt. Az emberek ezen kívül hagyományosan ételeket esznek, például sóbatésztát, ami a hosszú életet szimbolizálja. Japánban az új év, mint látjátok, is inkább a nyugodt ünneplésről szól, mint inkább a hangos bulikról. Negyedik helyszínünk Brazília, fehér ruhák és óceáni ajándékok. Brazíliában az új évet a tengerparton ünneplik. Az emberek fehér ruhát viselnek, hogy békét és tisztaságot hozzanak az életükbe, és virágokat, gyertyákat vagy kis ajándékokat dobnak az óceánba. Jemanja, a tenger istennője, tiszteletére. Ha az ajándék elsüllyed, az azt jelenti, hogy az istennő elfogadta az áldozatot, és szerencsésé vár rád. Ötödik helyszínünk Dánia és a tányértörés. Dániában az újévi jókívánságok egészen szokatlan módon történnek. Az emberek tányérokat törnek a barátaik ajtajánál, minél több tányér van az ajtó előtt összetörve, annál népszerűbb az illető, és annál jobb évre számíthat. Hatodik helyszínünk Skócia, a First Fruiting hagyomány. Skóciában az új évet Hogmanay-nek hívják, és az egyik legismertebb hagyomány a First Fruiting. Az első személy, aki éjfél után belép egy házba, szerencsét hoz a ház lakóinak. A legjobb előjel, ha egy sötéthajú férfi lépi át először a küszöböt, de ajándékot, például kenyeret, szenet vagy viszkit hoz. Az új évet minden kultúra másképp ünnepli, de a cél mindenhol ugyanaz. Búcsút inteni a múltnak, és örömmel várni az előttünk álló évet. Most, hogy látod ezeket az érdekes szokásokat, de hogyan ünnepled az új évet? Kérlek, írd meg kommentek között. És ne feledd, iratkozz fel a csatornára, hogy még több érdekes témáról hallhass. Boldog új évet kívánok!